Sziasztok fiúk, lányok, üdvözlök mindenkit, én Gergő vagyok. A mai videóban pedig megpróbálunk nagyjából 50 000 forintból összeállítani egy budget gépet, amin hibátlanul lehet gensinezni, legalábbis 720p-be kimaxolva, egyébként ennél nagyobb felbontásba is bírni fogja, az a durva. Annyi, hogy az összeállításnál szempont volt ez az 50 000 forintos értékhatár. Ez miatt ért kellemetlenül az, hogy egy bizonyos komponenset drágában tudtam beszerezni, mint szerettem volna, emiatt egy CodeAgent került bele, viszont ne aggódjatok, ez a CodeAgent le lett tesztelve, amivel probléma lehetett, az ki lett benne cserélve, jó kis CodeAgent lett így belőle, jobb, mint alapból is kicsit nehezebb volt, ilyen középnehéz, ez alapból se a legrosszabb CodeAgent, de fel lett újítva, ezért egy hibátlan tápocska lett belőle. Erős terhelés alatt se zümmög, hála Istennek, tehát nem lesz vele baj, azonban majd az első között lesz cserélve valószínűleg. Ugyebár miért 50 000 forintos, amikor tudjátok, hogy nekem volt olyan, amit cseréltem ilyesmi? Azért, mert a videó témája az, hogy ti mennyiből tudnátok összeállítani egy hasonló konfigot, ami gyönyörűen futtatja nem csak Genshin Impact-et, de Witcher 3-at is. Nem tesztelem sok játékkal, nagyjából ez a kettő, ami erőforrás igényesebb, és ez lesz most a lényeg, hogy ezeket hogy viszi. Fortnite-ot meg hasonlót még leszedhettem volna, ugyanakkor túl rövid az idő, és az én netem, mobilnetem kezdi beadni a kulcsot, és sajnos azzal nem tudtam. Na de nézzük is meg, hogy pontosan milyen komponensekből épül fel ez a számítógép. Mint láthatjátok, egy teljesen random házban van, egy random táppal. Ugyanakkor ugyanazért, amennyire meg tudjátok venni nagyjából ezt a vacak CodeAgent és a házat 8000 forintért használtan, ugyanennyiért egy vacak házzal és egy normálisabb táppal is meg tudjátok venni. Nem egyszer látni FSP tápokat, 400 watt körülieket, ugyanilyen 4000 forintos áron, tehát teljes mértékben bevállalhatóak. De itt most nem volt a környéken. Így maradt a saját készletemből. Szóval erre számoljunk egy durván olyan 6-8 000 forintot. Van benne egy alaplap, egy ASRock H61M VG3. Ez egy 1155-ös alaplap, és ugyebár, mint említettem az előző videóban, van egy kis hibája, ez méghozzá az, hogy az Ethernet vezérlő az meghalt rajta, illetve nem posztolt magától az alaplap, mint kiderült, egy ferde pin miatt volt, ami nem ért a processzorhoz. Ezt ugyebár kicsit meghajítottam, a nem működő Ethernet portot egy random Wi-Fi stickkel abszolváltam, és hibátlanul működik a konfiguráció egyébként. Természetesen újra pasztáztam azért azt, amit újra kellett pasztázni, mert fő, ami biztos, de szerencsére nem is melegszik. Amit még azért érdemes beletenni egy konfigurációba, az egy elem, de ez pár száz forintos tétel. Az alaplapon ugyebár nincs USB 3.0-ás csati, csak USB 2.0-ák, van az integrált GPU-nak kivezetése, de ugyebár ezt nem használjuk, annyira nem lényeges, van rajta PS2-es csati, illetve csak egy pár csatornás hangkártya van rajta, de ez bőven elég. Van rajta egy 16-szoros PCI Express, egy egyszeres PCI Express, az egyszeres PCI Expressben meg ugyan akar az ember beletett egy USB 3.0-ás kártyát. Itt ez most nem volt szempont, bőven jó lesz így is. 4 darab USB van rajta, tehát tényleg egy belépő budget confignak ez az alaplap tökéletes, főleg mivel ilyen áron 5-6 000 forintért meg tudjátok venni hardware-ra, tehát nem tétel, főleg hogyha nem is működik elsőre, még olcsóbb, lábat kell rajta hajtani, nem nagy kunst. Tehát erre egy kis hibás alaplapra egy 5-6 000 nyugodtan számoljatok, teljesen megéri. A processzor benne Core megfelelőben i5 2400, egyébként egy Xeon E3 1220, nem mondok butaságot és nem mondok butaságot. Ugyebár ez az első verziós 1220, tehát ez második generációs i5-nek felel meg, ami esetünkben a 2400-as
3 GHz körüli értéken megy ez a processzor, 4 magos, bőven jó, és van benne AVX, emiatt időtálló. Tehettem volna régebbi platformra az egészet, tehát csinálhattam volna azt, hogy 775 valami jó kis quad processzor, egyébként meg fogjuk nézni, tehát megpróbáljuk még ezt alá is belőni a budgetet. Az egy külön videó lesz, azzal teszem majd a quadrót is. Tehát lehetett volna lejjebb lőni. Én viszont azt mondom, hogy legalább egy AVX1-nek már lennie kell a mai processzorokba, hogyha használni akarjuk arra, hogy később is játszunk vele. Tehát pontosabban a gépben, nem a processzorban, bár a processzorban van. Tehát, hogyha napi használósnak akarod, és esetleg újabb játékok is, Fortnite meg hasonló, akkor azért ajánlott egy AVX, illetve ugyebár így ez a config egy Forzát is meg tud mozgatni, vagy egy újabb Age of Empires. Tehát a 3-nak például kell az AVX, ez a config meg tudja lazán hajtani, ezt higgyétek el, nekem kipróbáltam, erről viszont sajnos nem készült videó. Ja, igen, ugyebár Fortnite meg társai nem lesznek tesztelve, viszont ami elviszi a Genshin Impact-et és a Witcher 3-at, teljes nyugodtsággal indítsátok el rajta a Fortnite-ot, CS:GO-t, Valorantot, bármi ilyesmit, PUBG-t, el fogja vinni, tudtok vele játszani, ne aggódjatok. Jó. Még mindig bőven jól vagyunk. Kell egy merebb lemez, vagy egy SSD. Ezt teljesen rátok bízom, ugyanakkor én úgy vettem észre a tesztek alatt, hogy nagyon hálás tud lenni a Genshin Impact, hogyha SSD-ről fut. Jelen pillanatban egy SATA 2-es merebb lemezről fut, tehát még nem is SATA 3, igen, nem a leggyorsabb. Ugyanakkor elég szépen eldöcög, és egy 250-es SSD-t egy 2000 forintért be tudtok szerezni, ami nem tétel. Ugyebár 120-as SSD-t is 6-7 ezer körül tudtok szerezni. Használtan újon, ki hogyan szeretné, ugyebár újonnannál 1-2 ezeret rá kell számolni, ezt neked kell tudnod, hogy férsz bele. Én viszont most mereblem ezzel számoltam, mert ott valaki közbeszólt. Memória kell még a gépbe, itt nem érdemes gondolkozni, tehát az, hogy 2x2-t veszünk bele, azt felejtsétek el. Lehetne az, hogy többször vesztek először 2x2-t, és utána még 2x2-t, de a belépő szintű alaplapokon csak 2 memória csatlakozó van, 1156 és a felett, így meg vagyunk kötve 2-vel. Én azt mondom, jobban jártok, hogyha rögtön 2x4-et vesztek, ezt 7-8 ezer forint környékén tudjátok megtenni. Jelen pillanatban 1600-as ramok vannak benne, de a proci egyáltalán nem indokolja, mert nem tudja 1600-on futtatni memóriákat, egy 1333-as vagy egy 1066-os is bőven megfelel, bár 1066-os nem nagyon fogtok találni, de hogyha azon vaciláltok, hogy ez most 1333 legyen, vagy 1600, sokáig maradtok a második generációs Shield-ön, akkor bőven elég lesz. Árba ugyanannyi lesz egyébként, tehát teljesen mindegy. Viszont, aki itt nagy szám, az a GTX 750 Ti. Az a szerencse, hogy mostanában elkezdtek normalizálódni a videókártya árak a boltokban, emiatt elkezdte szépen lassan követni is a használt piac, tényleg lassan követte, elkezdte követni, ezért egy 2 GB-os 750 Ti-t már 20 000 forint környékén meg tudtok kapni. Igen. Lehet, hogy nem hardware apron kell nézni, mert ott nem biztos, hogy bele fogtok futni, de Marketplace-en valószínűleg fogtok találni 20 és 25 000 forint között, amit én azt mondom, hogy érdemes megnézni, elmenni akár, vagy ismerős megkérni, hogy légy, nézd már meg, beszélni az illetővel, hogy megengedi-e azt, hogy esetleg egy próbatesztet, vagy egy napos próbára, és akkor vissza a pénzt, megérte. Egyébként, ahogy teszteltem, nagyon újra pasztáznom se kellett, mert jól teljesít, rengeteg csatlakozó van rajta, és a 750 Ti régen egy nagyon nagy népkártya volt, és nagyon sokáig használták is. Ugyebár, amikor bejött a 1030, azt mondták, hogy hát azért a 1030 jobban megéri, mert újabb, bár még így is a 750 Ti az erősebb. Most a 1030 még mindig drága, ezért a 750 Ti nyugodt szívvel ajánlom, csak tényleg teszteljétek le. Annyi, hogy ez egy ventilátoros verzió, tehát tud pörögni, viszont szerencsére relatív halk a config. Ja igen, a hűtő egy Intel gyári hűtő, én erre nem számolok semmit, mert
ismerőstől úgy kaptok, ahogy van, ha meg nincs, akkor is egy 1000-esért tudtok venni akár utángyártottat is. 1000 forint max 900, tehát nem sok. Hát a táp az ugyebár Hodegen agyon tesztelt, meg ilyesmi, de FSP-t is kaptok nagyjából ugyanebbe a zárba. És hát igen, nagyjából ennyiből állt össze, úgyhogy úgy számoltam a dolgokat, hogy a 750 Ti az 25 000 volt, amikor oda mentem még 20 000, de mire odaértem már 25, ezt utálom, srác, ezt nagyon utálom, ezt már említettem is az előző részben. A 8 GB RAM-ot 8000 forinttal számoltam, a tápot és a házat 8000 forinttal, az alaplapot 5000 forinttal, a processzort 4000 forinttal, mert megkapjátok ennyire a 2400-at, higgyétek el. A merevlemezt 2000 forinttal, így jött ki 52 000 forintra az egész konfiguráció, de ugyebár itt változóak az árak, ha beéred még ennél is gagyibb házzal, vagy ilyesmi, akkor az is lejjebb jön. A 750 Tit 20-ért kapod, meg nem 25-ért még lejjebb megy, tehát marad bőven másra is pénz, például valami egyszerűbb egér billentyűkombóra, ahogyha esetleg nincs, illetve hangfar. Na igen, ezt majd beszélnem kell, hogy hangfal is kell neki. Mindegy. Hangfalra, ilyesmit. Egyébként, ha azt nézzük, hogy 20-ért megkapod a kártyát, és minden más ugyanabban az árban van, amit én számoltam, akkor is ugyebár ott vagy 47 000-nél, és mondjuk esetleg van billentyűzeted, egered, de csak egy 720p-s monitorod van, ami már nagyon gagyi, vagy akár csak egy 4.3-as, akkor 5000 forint környékén még mindig tudsz kapni egy 1440x900-as monitor, ami még mindig azt mondom, hogy egy relatív jó választás. Na de eleget beszéltem, sőt, túl sokat beszéltem, fogjuk és nézzük meg, hogy mire képes játékok alatt ez a konfiguráció. When I'm smoking my cigar, they wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. Watch the way I move, from my head to my shoes, and all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. I know in their hearts they wish and they dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind. Láthattátok, hogy nem teljesít rosszul egyébként maga a config, annyi, hogy Genshin Impact-nél elfelejtettem felvenni, de egyébként high beállításokra volt téve, tehát ez egy nagyon nem rossz konfiguráció így. 1080p-be high-on egy ilyen eredményt kapni, nem rossz, nagyon nem rossz. Ennek ellenére, hogy a 1080p-be akarjátok játszani, mindenképpen érdemes lejjebb venni a grafikát, de 720p-ben nyugodtan játszhatjátok high-on. És én azt mondom, hogy egyébként ez a Medion ház jól néz ki, főleg a Vista matricával. 50 000 forintot megérte így ez a config? Én azt mondom, hogy igen, megért. Ez egy olyan, amit még hétköznapokban is tudsz használni, és már el tudsz vele játszani jó pár címmel, amivel
jól tudod magad érezni. Régebbi címeket csuklóból fog vinni, az újabbakat pedig érdemesebb ilyen 720p környékén gondolni, de hogyha te e-sportjátékokkal akarsz játszani, arra tökéletes lesz ez a konfiguráció, és meg voltunk 50 000 forintból. Tehát szerintem bőven megérte, nevetve. És jó kedvem is lett egyébként egy kicsit a játéktól. Bár nem vagyok olyan nagy Genshines, de most jól elszórakoztam vele. Na de, ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkolj. Ha nem akarsz lemaradni a következő budget alatt, mi lehet? Low budget configról, amivel lehet Genshinezni és hasonló játékokat játszani, akkor iratkozz fel a csatornára és nyomd be a haranggombot. Illetve hatalmas nagy segítség, ha megosztod a videót. Ha van bármi kommented, véleményed, azt nyugodtan megosztod lent a komment szekcióba, tehát hogyha neked volt valami hasonló konfigod, vagy ezen a konfigon tudtál volna még a tápon kívül, hangsúlyozom, a tápon kívül más változtatni, úgyhogy belefér ebbe az 50-es büdzsébe, azt létszves írd le, szívesen elolvasom, reagálok rá, valószínűleg igazad is lesz, mert azért lehet ezen finomítani, én mégis egy ilyen átlagárakat néztem. Illetve gyere a Facebook csoportba, illetve a Discord szerverre, mindegyiknek megtalálod lent a leírásban a linkjét. Jó társaság, jókat lehet beszélgetni, illetve Discordon szoktam kis koca streameket is tartani, illetve beszélgetéseket. Gergő voltam, még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, és remélem, hogy örülni fog az, aki játszani fog ezzel az 50 000-es konfiggal, és remélem nektek is tudtam segíteni egy hasonló konfignak az összeállításában. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok. Sziasztok! Ja, és egyébként az SCP toolkitet fel kellett tennem, mert hát ő nem PS3 kontrollerrel, ő PS4 kontrollerrel fog játszani. Furcsa volt a Genshint így játszani, és egy nagyon sok kombot nem tudtam előhívni, de nem volt rossz. Witcher 3 meg ugyebár jól játszható. Nem, ennyi volt. Lépek, megyek videót vágni, hogy legyen nektek anyag.